valami véleményt mondjál, pap. Tulajdonképpen megyünk haza. Idősek otthonába locsolkodni. Igen, és Hakuna Matatat hallgatunk. Hakuna Matatat hallgatunk. Van egy orombon, csörgön. Milliómos telefon, vagy folyás, de nem is azt, hogy megyünk a idősek otthonától locsolkodni, ez poén, meg ez tök jó poén, meg hogy jó menjünk, de így belegondolok, hogy tulajdonképpen oda fogunk menni. És idős hölgyeknek fogunk. Nem poén, bazd meg! De még mindig poén. Oké, akkor hallgassuk meg az ellenvéleményt. Fasság! Rohadt, retkes, kibaszott 80 éves vér hulláknak fogjuk előadni. Köcsög, te is leszel még öreg, kussoljál. Mi a fasz van? Nem fogom elvárni, bazd meg, hogy a herévre járjanak neki nyomorékok, előadják a kibaszott, kurva kibaszott műsorukat. Faszomat! A húsvéti műsorunkat hallották.